Megtanítok nektek egy szuper hatékony nyelvtani és szókincstanulási technikát. A videó végén már ti is el fogtok kezdeni magyarul beszélni. Sziasztok! Sziszi vagyok! Üdvözöllek a Magyar Leckék a Sissi Antusza módszerrel új epizódjában. Még nem ismered a blogomat és a nyelvtanítási módszeremet, javaslom, hogy nézd meg az előző videómat. Megtanítok egy hatékony tanulási trükköt. Kérdéseket fogok feltenni. Miért? Mert a kérdések gondolkodástól késztetnek bennünket. A kérdések ösztönösen választ érdemelnek, és ezt az agyunk tudja. Hogyan struktúráljuk ezeket a kérdéseket? Egyszerű módon. Az egyszerű kérdések jók, mert fenntartják a motivációnkat. Szeretjük a pozitív visszajelzéseket. Ha egy kérdésre helyesen válaszolunk, pozitív visszajelzést kapsz. A videó alatt találsz egy linket a fordításhoz és a feladatokhoz, hogy gyakorolhassd a fontos nyelvtani szavakat, amikor csak akarod. Kezdjük és olvassuk el együtt a történetet. Tessék, parancsoljon! Mit kér? Jó napot! 2 kilogramm krumplit kérek. Sajnos ma nincs krumpli, de van friss paradicsom. Paradicsom? Nem kérek, köszönöm. Én krumplit szeretnék venni. Értem, de sajnos nincs krumpli. Akkor mi van? Friss paradicsom van. Nem, köszönöm. Én krumplit szeretnék venni. Rendben, értem, de nincs krumpli. Vegyen paradicsomot. Oké, rendben, akkor 2 kiló krumplit kérek. Nem érted? Nincs krumpli. Jól van, értem. Mi a probléma? Ideges? Nem vagyok ideges, de akkor hogyan segíthetek? Hát, én krumplit szeretnék venni, de nem érted? Krumpli nincs! Ez egy nagy probléma. Hát jó, akkor 2 kiló paradicsomot kérek. Ebben a részben azt fogjuk megtanulni, hogy hogyan lehet egy történetet elmesélni magyarul. Akkor kezdjük is. A vásárló és a zöldséges beszélgetnek. A zöldséges azt mondja, hogy tessék, parancsoljon. A zöldséges azt kérdezi a vásárlótól, hogy mit kér. A vásárló 2 kilogramm krumplit kér. A zöldséges azt válaszolja, hogy sajnos nincs krumpli, csak paradicsom van. A vásárló nem szeretne venni paradicsomot. A vásárló krumplit szeretne venni. Nincs krumpli a zöldségesnél. A vásárló paradicsomot vesz. Szerintem már valamit meg is értettél, de ha nem, akkor ne aggódj, mert a blogomon minden magyarázatot megtalálsz. Ne felejtsd el letölteni a PDF-et, hogy könnyebben megtanulhassd a fontos kifejezéseket. Ha nem vagy biztos benne, hogy mindent értesz, állítsd le a videót, töltsd le a PDF-et, és olvasd el a fordítást. Na és most jöjjenek a kérdések! Kik beszélgetnek? A vásárló és a zöldséges beszélgetnek. Mit mond a zöldséges? A zöldséges azt mondja, hogy tessék, parancsoljon. Mit kérdez a zöldséges? A zöldséges azt kérdezi a vásárlótól, hogy mit kér. Mit kér a vásárló? A vásárló 2 kilogramm krumplit kér. Mit válaszol a zöldséges?
A zöldséges azt válaszolja, hogy sajnos nincs krumpli. Mi van a zöldségesnél? Csak paradicsom van. A vásárló szeretne venni paradicsomot? A vásárló nem szeretne venni paradicsomot. A vásárló krumplit szeretne venni. Van krumpli a zöldségesnél? Nincs krumpli a zöldségesnél. Mit vesz a vásárló? A vásárló paradicsomot vesz. Oszd meg a videót a barátaiddal, akik szeretnének megtanulni magyarul egy egyszerű, de nagyon hatékony módszerrel.